Hát sziasztok! Itt van egy új végigjátszás kezdett, én olyan stratégiai vonalat is folytassuk, ami szerintem lesz sajnos bugos, és nem hiszitek, hogy sokan egyáltalán, csak az első részét, hogy úgy döntöttem, hogy menjünk át real-time stratégiai vizekre ezúttal. SpellForce sorozatnak a hangulatát mindig is kedveltem. Az első részen nem játszottam, a másodikkal picit, a harmadikat meg videókon láttam. Ugyan a külsőre a harmadik tetszik persze a legjobban, és hát nagyon is jó. De az első kettő, ami ugye vezeti az egészet. És van hozzá egy magyarítás, úgyhogy az tök szuper, ami teljesen jól működik. Ez egy olyan real-time stratégia ugyan, ami keveri elsőként, hát így ezen típusú gémek között majdnem, vagy legalábbis a top 3-ban biztos benne van az RPG-t, tehát a szerepjáték elemeket. Ja, ez a SpellForce, Shadow of the Phoenix, ez az a kiadás, amiben az alapjáték és mindenkinek benne van. Azt hiszem a kettőből is hasonló van meg nekem majdnem. És ott még vannak ilyen külön kiegek is. És a 3-hoz is van egy kieg, vagy 2, most nem tudom. Meg most jön majd egy olyan SpellForce, ha jól emlékszem, ami kicsit a Civilization-re, meg az Age of Wonders-re fog hajazni. Ilyen körökre osztott, azt hiszem. No, de hát ugye ez még mindig egy valós idei stratégia. Be is tudjuk állítani a dolgokat, és azt hiszem ez hány? Ez Full HD-ban megy, ez jó? Az első rész 2003-as vagy 4-es, és úgy látszik a Steam-en feljavították, hogy végre mehessen Full HD-ba. Van egy Arin, meg egy Phoenix hadjárat ezek szerint. Szabadjáték a küldetés, ez mi? Meghatározott. Na, akkor ez a két kampány van ezek szerint. Nézzük az Arin hadjáratot. A játék rosszul van most itt fordítva, ez valószínűleg az alapkampány. Új karakter. Ja igen, itt annyira, ugye mondtam, RPG-s a dolog, hogy tudunk karaktert alkotni, de jó lesz ez most. Szoró fegyverek. Tőrök, egyéb szoró fegyverek, könnyű fengés fegyverek. És rövid kardok balták. Én szerintem ezt állítom be. Még a könnyű páncél se lenne rossz. Jó lesz. Könnyű harcművészet. Szerintem most ezt választom, aztán ez valami közelharci. Harcos, az van a tiszta fehér mágia. Van a természet, az elme és a fekete mágia a játékban. No, akkor erőt azt pakolunk. Kitartást is, meg ügyességet. Igen. De mondjuk a mozgékonyság sem rossz. Csökkenti az ellenfél találatának valószínűségét. Hát igaz, ezekre nem nagyon van szükségünk ezzel a karakterrel. Az ügyességből, hát kicsit elveszek ezekből. Ügyességből többet adok, mert így jó lesz. Oké. Olyan, kapcsoltam be a feliratokat. 13 mages blind him. Driven by the green for divine. Hát megnézem, lehet, hogy nem állítottam be feliratokat. Akarok kilépni, beállítások. Den, hang. Minden magas, minden jó. Mi a franc? Állítjuk. Ezek szerint információk összes. Hát nem úgy látszik, hogy... Hát akkor nincsen, úgy látszik felirat. Újra csináljuk. Könnyű fengés fegyverek, könnyű. Szóval 13 valami mágus. 13 mages
blind him. Driven by the greed Elvakultan, power, hatalom iránti under the bondage oldhatatlan of the vággyal. their armies unleashed death and destruction. Sőgeik halált és Bonded pusztítást with the hoztak. power of ancient runes. És valami ősi Curse romokhoz to értek. eternal life and eternal death. Aminél eldőlhet a sorsa, akár az örök életnek, vagy az örök halál. Itt vannak. Harcolnak egymással. Kis Warcraft meg Gyűrűk Ura feeling. De az inspirálta őket. So have you come to witness the day of my ultimate triumph? Helyett megnézd man, velem a győzelmet ezen a nagy napon. to witness your downfall. Nem, azért tettem, hogy bukásodat lássam. You cannot win. The Meggyőzhet. convocation is a lie. Amíg ez a hely Destroy all of us. egyben van. So, Kezdhetjük, hogy a két fő karakter és a sereget is összecsapnak. Egyszerre. De két szálon. You shouldn't have come. You really think I care a fig for your whimpering? Ilyen Legolas féle, ilyen Hobbit 3-as. Hopp. Pont megölik egymás miatt leesni? Igen. Leesett a könnyű. Ötletes lenne alapból ez a sor olyan megvalósítás, olyan vagy szerintem, de hát mondjuk akkoriban persze elkérdés látványos minden, de... Na és akkor ki szerezte meg? Azt már nem tudjuk meg. De itt van a világos és a sötét oldal. Mondjuk ezt tetszik, a dizájnja meg a színvilág, az jó meg van csinálva. Na, ajaj. Mi van itt, kérem alásan. Milyen szörnyek. Tahira, Tahira? Ott azért fejratoz van. Rowan sent us. He needs the power of the Rune Warriors. The Northern Realms are in danger. Rowan knows I will never serve a Circle Mage again. My powers are exhausted. I have seen quite enough misery and bloodshed. Rowan will have to look for somebody else. That's what he sent us. A very special rune lies concealed somewhere in these lands. Be here to search for it. But we were attacked and Lev is wounded. He needs your help. We need your help. Then I hardly have any choice. Very well. I will help you. Where is Lev? I lost sight of him somewhere behind the gate there. I hope he's still alive. These damned orcs. Ezek ogrok voltak I'll most. look for him.
You stay here by my hut. Thank you, Tahira. It's good to have you back with us. Tehát így látjátok, hogy Welcome to the world of SpellForce. segítenek, és igen. Köszi. In this prologue, we will explain the game to you. Let's start with some Ja, general ez egy information. prológus, és egyben a tutorial. The name of the main character in the prologue is Tahira. She is a combination of fighter and sorceress. From now on, we will refer to the main character as the Avatar. Once you've solved the prologue, the game will continue with the avatar you selected before starting. Jaj, most azért nem vagyok azzal, mert most ez egy prológus és Whenever you tutorial. hold the mouse pointer over a button or an object, a help window with additional information will appear in the bottom left corner of the screen. When you are asked to click on something, this means a click with the left mouse button. We'll tell you about the right mouse button a little later in this presentation. Összekötözöm, ami When you teleport. click the Options button in the upper right, you can save the game or change the game settings at any point in time. Jó, hát ezt vágjuk. Now select your avatar by clicking on Tahira in the game world. Hogy tudok vele egy gyógyítás 2-es szinten. Ez a te rúna energiád, minden munkásra vagy harcosra, amit rágyártasz, rúna energiát vesztesz. Minél kevesebb rúna energiára, annál kevesebb. You can also Már adjust is the visszatöltődik. by moving the mouse pointer to the appropriate edge of the screen. Tudok forgatni, de úgy látom, hogy visszaforogja. A Tudok selected így unit jobbra-balra is jobb marked gombbal with a menni. colored ring. Your own units have a green ring. Igen, ezt Enemy látom. units a red and neutral or allied units blue ring. In the lower Semlegeseknél left, kék you van. can see the currently selected units Jaj, and some csináltam, additional basszus. information such as name, health condition, and amount of mana. Hol látom én ezt? You can select your avatar at any time by clicking on the portrait button in the upper left corner of the screen. By clicking on the portrait button with the right mouse, Most nem látom, mennyi the fám view van, will be basszus. moved to the appropriate unit. A izé miatt. Move Tahira down the path to the east and through the open stone gate to the bindstone, a large boulder, by clicking the right mouse button next to it. Aha. Ja, akkor az olyan teleport, mind a kettőt meg kell találni hozzá. Gondolom. Mindent tovább forgatni, basszus, hogy úgy maradjon. Visszamegy mindig. Ja, jó, van ilyen nézet is. Néha ez is jól jön egyébként. Az zenéje is jó a játéknak. The bindstone offers the avatar an opportunity to connect his rune with this place. Should he perish, he will appear in the last bindstone used. Enemies are able to sever the connection to the bindstone if they attack it, thus causing you to lose one active bindstone. Az asztal összekötődik ez a helyhez. Amivel az oltalod meghal, akkor At the előző bottom edge fog of the screen, you újjájelenni. will find the action bar. The use symbol for activate this bindstone should appear there. Click on that symbol. Aktiváltam. The bindstone will light up and is now active. You are now bound to this bindstone. In the lower right, you will find the overview map. Black areas have not yet been explored and are automatically uncovered when you approach them with units. Your Yes, avatar nothing. has a greater view radius, so he will uncover a larger area. Újonc. The dots on the overview map are in different colors. Green dots represent your own units, red enemy and blue neutral or allied units or buildings. A few special objects, such as monuments, are marked in yellow. Continue along the path to the east. Most ez most hozzá kötötte, vagy nem kötötte hozzá? Ide lehet menni, ha? Úgy téledünk újra. A százalék, hogy minél kevesebb lesz az ilyen rúna.
energiánk, annál kevesebbet tudunk fenntartani, meg kreálni. Annak még itt ezt a mozgatókat tudunk, de azt is tudsz használni. Szóval itt lehet épületeket hát átnézni, áttekinteni. Gondolom. Van hozzá fel, hogy elsőjogot, favágó, kunyhó, bánya, kőfejtő, vadásznak, kicsi fiadiszállás, hípuskás talán kovácsműhely, olvasztóüzem, élelmiszerraktár és árjaoltár. És nem írek, hogy mit tudnak ezek? Ezek az egységek felderítő újonc. Küldetés. Ez runatábla. Nem tudom, hogy most miket lehet rakni. Varázskönyve. És itt vannak a értékek. SpellForce offers you the option of witnessing the events of the game from different views, including the third-person perspective, where you see the action from a position directly behind and slightly above your avatar. To change the view, press the page up key to zoom in and the page down key to zoom out, or simply turn the mouse wheel. By moving the mouse wheel downwards or pressing page down, the camera will zoom out into an almost vertical perspective. Now, when you move the mouse wheel upwards or press page up, you will see the normal isometric views from different distances. Now change to the third-person perspective by zooming in closer. This is only possible if your avatar is inside the field of view. Képes 2-3-as játék, nem rossz, annyira pálya, azt mondom. In the third-person perspective, jó you pár can ilyen control fajta your játékot avatar lehet. directly with the cursor keys or with the A, D, S, and W keys. If you hold down the right mouse button, you can change the view direction. Otherwise, operating SpellForce in this perspective is identical with the isometric view. Follow the path in third-person perspective toward the east to the next stone gate. Elhagytam fölvenni menü. You can change to the third-person perspective anytime during the Várjunk game. rá, tudunk But ebbe for váltani. now, Ez egy you will RPG assume is. you will be using the Néha jó isometric fog jönni. view. Hoppá, ott egy ellenség. Change back to the normal isometric view with the mouse. Ellenség! Na, menjél vissza. Magától megtámadja, szóval. He isn't very dangerous. When you hold the mouse button, a bar will show you his health condition. Select your avatar and click with the right mouse button on the goblin. Your avatar will attack the goblin. As soon as he has been defeated, we will continue. The goblin's corpse will light up, which indicates that he has been Eljöttem basszus. You can now take possession of the subject. Take up a position close to the dead goblin and click on the corpse with the right mouse button. You can then see what object the goblin had with him on the left-hand edge of the screen. Click on the shield to take it with you. It will be automatically added to your inventory.
Aranylag. I should have stuck with my books. I hope you haven't forgotten your healing arts, Tahira. Help me. Please heal me. To open your inventory, click on the backpack symbol in the action bar, which can be found on the bottom of the screen. A window will open, and on the left you can select the different categories of your inventory. Click on the wing symbol, which stands for equipment. Kaptuk is egy gyűrűt. On the left you now see the unused equipment. In the middle, the objects your avatar is currently using, and on the right, your character's current data. We'll deal with this data later. To equip your avatar with the shield, you must first pick it up with a mouse. Click on the shield and then click on the free section for the left hand beside the torso. Ezt tudjuk. Hogy Now ne close the inventory with a click on the backpack or the check mark in the lower right of the window, or by simply pressing I again. Már így vettél. In the upper left-hand corner, you can see a clickable portrait of the avatar. We call these buttons portrait buttons. The green bar in the portrait indicates the character's health. When the character is injured, it will change color from green to yellow to red, depending on the severity of the injury. When the character has no more life points, he perishes. Your avatar's life points will, however, regenerate with time. Ez csak a fő karakteré. The blue bar represents mana, magic energy. When a character's mana reserves have been depleted. What happened anyway? You're seeking a room? Yes, a special rune. Rowan is certain it must be somewhere in the ruins of Ankh-Blood. But the ruins are just swarming with orcs. We had to flee. Only Joshua managed to hide. Kaela knew where your house was. That's why we fought our way through to you. Please, you must help us. All right. I will fetch your room. You stay here and recover for a while. As you command. Take good care, Tahira. Here, this spell scroll. I captured it from one of the orcs. Maybe it will be of some use to you. Keep following the trail. Perhaps you'll run across Joshua somewhere. May the gods grant that he is still alive. Follow the path through the next stone gate until you have reached the wounded left. Jó, hát le van maradva nagyon ez a narrátor. If someone offers you a dialogue, a symbol will float Igen, above the egy text. felkiáltójel. If this person is relevant to the main quest, it will be an exclamation mark. Tűzgolyó. If the person is only relevant for optional side quests, it will be a question mark. Select your avatar, approach Lev, and click on him with the right mouse button to begin the dialogue. Most ha tudom ezt is használni, jó. 3-as szintű tűzgolyó, az jó. You have a healing spell at your disposal. If you wish to use a magic spell, there are two possibilities. The simplest possibility is offered by the click and fight system. To use this, select Lev. Under your avatar's portrait button, all meaningful actions for the selected target will appear. Patch. The blue hand is the symbol for the healing spell. Click on the symbol to heal. Izutálus bronz. Ő meghalt az égestől. Fight system can be used in the same way to launch damaging spells. Lehet inkább varázslót kellett volna választani. As soon as you select an enemy unit, appropriate hostile actions will be offered. The alternative to this is the classic method. Select your avatar, then click the healing spell in the action bar, and then click on the wounded Lev in the game board. Ezt kell ezt így vinni ezt a Speak to Lev again. Újra Levvel, sem kell beszélnem. Vele már nem beszéltem vele, jaj. Hát megint beszélni kell vele. Hát ezt nem adják oda, akkor is tudtam leverni volna a minót.
Your avatar will move up one level, will become stronger, and will be able to learn new skills. You'll receive experience points by defeating opponents and successfully solving quests. Thanks for healing me. When you die, you lose. Thanks for healing me. Nem akar többet dumálni. Next, your avatar should learn the magic spell you have just received. Open your inventory and click on the symbol for spell book. On the left, you will see the inventory for magic spells. Azt hajtsátom az előbb, basszus. Click on the scroll in the inventory to place it on the mouse pointer. Then click any free space in your spell book. You now have transferred a new spell into your spell book. You can enter any number of spells into your spell book, but you can only simultaneously memorize and use 10 of those magic spells in your magic memory. Learn the fireball magic spell by clicking on the fireball symbol in your spell book, and then click on any free space in your magic memory. Now close your inventory. Follow the path until you see the Minotaur. Levertük. Use the fireball spell to defeat the Minotaur. Many creatures are partially or completely resistant to specific types of magic. Your avatar can also use rare objects found in the course of the game to protect himself better from magic attacks. Behind the next gate, a fire elemental creature awaits you. Az nem jó. This creature is completely resistant to your fire magic. Continue along the path. Még talán az úton, de... Nem, az állva kapu. Try to use your magic spell against the fire elemental creature. If a creature has resisted a magic spell, you will see white bouncing sparks. After this, defeat the fire elemental creature in close combat. Hol vagy? Ez a 10-re mentem. Bal gombot tudom rákattintani, nyomok egy bal gombot. Bal gombot touch. Nem halt rá. Hogy látni az élet erejét. It's an ambush. Hát magamat is tudom gyógyítani? Ó, igen. Hoppá, az itt van egy. Nagy csomó minden benne. Menjél vissza. Besides your main character, you now have up to 5 heroes at your disposal. The heroes are your strongest allies and may have magic powers. The hero's rune you just found represents a skilled long-range fighter. The rune establishes the hero's characteristics and abilities. In the course of the game, you will find more runes and also replace some of the old runes. To summon a hero, you must use the hero's rune in your rune table, which you always have with you, and then find a hero's monument for the summoning procedure. Open your inventory and go to the category rune board. On the left side, you will see your currently unused runes, and on the right, the runes entered in the rune board. In the upper half of the rune table, you will find the spaces for the hero's runes, and below the spaces for workers' runes, subdivided into light and dark races. Depending on which level your avatar has, you can apply up to 5 runes at once.
Click on the rune of the hero and place it in one of the empty fields of the rune tablet located at the top. Now you will have to arm the hero. You should have received a bow, a dagger, and 2 pieces of armor. Go into the inventory and select the category. Ezeket nem tudom használni varázslóként. Ha varázsló ki, ahogy. Kérem vonásolni. On the right side of the window, you will now see 2 portraits. Select the lower portrait and give your hero the 4 new objects from the left side of the inventory. The bow must go into his left hand. That's the space on the right-hand side. És akkor ezt hogy tudom? De most hogy tudom fejleszteni? De most nem tud csinálni semmit. Használhatsz ilyet. Vörös víz, ezüst, arany. Ja, így, aha. Hát erről persze nem beszél. Ezt hogy tudom előhozni? If your avatar or a hero cannot use an object, it will be marked with a red background. Close your inventory. Follow the path to the Great Monument. This is the Hero's Monument. Igen, ez ismerős. Jól emlékszem. Go right up to the Hero's Monument, select it, and click on the rune symbol in the action bar. Igen. Yes. Elhagyott. Aside from the Hero's Monument, the symbol of a hand appears in the selection window. You can inform yourself of the rune power of your avatar. Most megnyom, akkor megkapom a részt. Every time you call upon a hero, or later on, even a worker, you lose a bit of your rune power, and calling upon them takes a bit longer every time too. Rune power regenerates itself automatically in the course of time. Now you can summon the hero. Select the monument and click on the symbol for the hero in the action. After a few seconds, the hero... Ezzel nem tudom úgy tartani, basszus. Nézzét, nem marad úgy. A second portrait button for your new hero should now appear in the upper left. You can now command the hero. If you want to select several units simultaneously, you can hold down the left. Meg is volt. Ja, ez meg így jársz. As soon as you release the left mouse button, the selection is established. You can combine combat units to form groups. To do this, select the units and click on one of the small buttons at the top of the screen in the middle, or hold down the control key and select a number of 1 of 6 respective groups. Once you have defined a group, a portrait will appear at the top of the screen with the number of units in the group. The functionality of the portrait button is identical to your avatar. Maga az égéscsőnek volt. Gondolom, lehet, hogy inkább varázslóval kellett volna lennünk. Follow the path further toward the south. Ezek a csontikat nehéz meglátni. You have a fight with the undead ahead of you. Together with your hero, you can win this fight. Nem tudok a tűzgólyat tolni. Use your magic use.
Jó, nem látom az életerőből melyik nagy problematika. Well done. One of the undead is carrying a valuable gem. Take it along. Jó, Should you want to further test your fighting skills, turn north here. Otherwise, follow the path farther towards the south. Szóval itt fordul észak felé, egyébként dél felé. Mindjárt észak felé fordulok, csak nem találom a szemüt szedtem fel. De talán semmilyen kategóriában nem tartozik, lehet, hogy hasznos lesz krantját során az islág eset, hogy egy kereskedőnek kelti fel az érdeklődését zöldékkel. Ja, jó van. Csak tovább is idegesít, hogy nem tudok forgatni. Érted, tudok, csak nem marad meg. Ezt be kell valahol állítani. Odasó görgetés, sebességforzat egyenméret. Automatikus éjszak. Ja, hát ezt ne, ezt azonnal szedjük ki. De most visszaáll, miért állsz vissza, bakker? Ne állj vissza. Ez automatikus éjszak ki. Hogy tudom leokézni. Ja, itt. Na, most már jó, végre. De miért rakta be ezt alapból, azt nem tudom. Szóval ez az éjszak minden esetre. Jó, akkor jövünk erre, hogy teszteljük tovább a dolgainkat. Tesztelni, nem tudom. Na, lemaradtál, csaj. Gyorsan dobj arra a bogára valamit. Send them to the river of souls. I'm ready. Tovább. Még egy bogár. For our Neo. I'm ready. Follow me to adventure. Kérem? Stand by me. Ja, franc. Ja, én megtalálok a bogár. Here, for freedom. Enemies beware. Olyan, hogy pont nem tudom miért nem látom az élet elejét. Azt mondta, hogy lehet látni az élet elejét, én nem látom. Konkrétan. For freedom. Ja, itt egy jó. Let's go. Azt ezzel oldjuk meg. At your command, right away. Send them to the river of souls. Yes. Szóval is az égés megölni. Ja. Ott még egy ilyet tolni, akkor meg van ahogy megadom. For our Neo. Shall not fail. Menjünk, jaj! Stay with me, men. Attack. Quickly now. Let's go. Forwards. Jó az a varázslat. Következő jobban sajnálom, hogy nem ezt választottam. Destiny awaits. De lehet, hogy a harcosnak is van valami skillja. Shall not fail. Yes. Ököl bandita. Ez kezdődnek semmit. The lines must hold. Mondom neki, hogy ezt csinálj, de én azt csinálom. Under attack. It's an ambush. Teszteltük a harci tudásunkat. At your service. Yes.
Lehet, hogy ennek... Ready and able. Hát nem tudom. Ha ez is lőni tudna a botjával, az jobb lenne. Right away. Alapból is akkor az csak egy szimpla annyit szivatna, mint mondjuk a közarci ütése. Viszont... ez a délre, igen, aha. Menjünk délre felé. Destiny awaits. Let's go. Let's go. Follow me. Follow the path until you find the merchant. Merchants can be identified by the rotating coin above their heads. Délre. Forwards. Nem tudom, még alig látni, de You can buy and sell szépen all kinds of eladjunk. objects from a merchant. Szóval nála venni mindenfélét. Ez meg tudok Go up venni to the merchant and speak to him by 10 pressing ezüst with the tárgyanként. right mouse button. A window will appear with the merchant's menu. Yes. Kereskedőigénye 10. Milyen franc ez? Ja, emberi munkások. Na, érdekesen van itt megoldva, mert a kettőben azt nem így volt. 10 ezüst tárgyanként. Ez nem, ez tárgyként te kezeli? Hát jó, megyek el. 100 copper coins make one silver coin, Jó, and 100 silver coins make one gold hát coin. rendben. Objects in SpellForce are divided into 5 categories. The 5 Ja, és akkor ide symbols tudjuk beside rakni. your inventory and merchant's inventory will be dark. If you or the merchant have no objects in this category. Forwards. You want Van to sell the fakő, gem to get money for a vaskészlet, purchase. holdezüst, árja, lenya. Select the lowermost Ismétel. symbol to open the category question value Here. objects. Jó, gondolva, jó tudom, már vágom a The dolgot, object you are basszus. offering will be marked green, Follow me. and in the middle you will see Addig the nem fog price the tovább merchant wants to engedni. pay. Click on sell. Még el nem mondja ezeket. Viszont most nem tudok csinálni, csak monumenten. Ez egy monument? Nem ez kő. Csak monumenten tudok előhozni munkásokat. And purchase the human worker rune. I'm ready. Megvettem az emberi munkások rúnál. Később monumentumnál használós. Vonás ideje 30, hetterek szint 4, embermunkás szint 3. Yes. Follow me. Follow me. Kell runákat, megvettem, basszus, itt van. To adventure. Végül. Conclude the trade by clicking on the check mark on the lower left of the Mindent window, megmozog, hogy or hogyan by vakarnod a pressing segged, escape. basszus, játék közben. To adventure. Az idegesítő típusú tutorial. Open your inventory, select the category rune board, Igen, and place the megcsináltam human már, worker képzeld rune el. in the slot with the I'm human ready. Let's portrait. go. On the lower left of the Viszont tök jó, hogy kiírja, hogy mennyi kő van benne. Összesen ez 3, 7, 7x 2003, 7x 3004, 7x 15400. Jól számolom. Let's go. follow the path to the bindstone. Let's go. Jó, megcsináltam. Ki ez? Itt van Joshua, őt kerestük, nem? Jó. Select the bindstone and activate Jaj, the Istenem, nem action. akarom én azt már, hagyjad. Should your character perish, you will not. Tahira, so the others found you. Yes, they're all well. Were you able to find out where the rune is, Joshua? In the orcs' camp. I think it is in possession of their leader. Be careful. Those beasts are tough. You'll have to prepare yourself well. Once you've conquered them, bring the rune to me. I will turn it over to Master Rowan. Szuper. Emberi momentum. Yes, Na, now. You can travel from one bindstone to another bindstone you have already activated. igen, vágom a dolgot. Select your avatar and go to the bindstone. Tudok csinálni Click on munkást. it with the right mouse button and select your destination. Munkások száma 20. Here, quickly now. You can Let's try this say out sure. now if you want. When you are done, follow the path to the human monument. Follow me. Basszus, itt valahol ellenség van. Speak to Joshua, the man directly beside the monument. Hol van itt ellenség?
Mert rosszul You nézel should ide. now have received the quest. Open your inventory and select the quest book page. Yes. Basszus, velem jött egy munkás. Azt jöjjön velem, menjen ide basszus, kalapálni. Here. Now. Jó. Jó, ez le van zárva. Portál vezető végéhez. Aha. Quickly now. Gondolom ellenségek lesznek, igen. Now. Küldetéslap. Itt van elveszett rúna. Rombolod az első ortából In the és a második távol. inventory, you will see all your currently completed quests, and on the right, a detailed view of the currently selected quests. Mik az első, melyik a második? You have received the quest, The Lost Room. When you click on this quest, the individual steps of this quest will appear. Igen, on the látom, bakker. already completed steps will be displayed darkened. Az a baj, itt elvileg 3 út van, még elvileg 2-re kéne lenni, ezt nem értem. De itt van egy tábor. Additionally appear in the lower left, in case you have forgotten something. Itt van egy tábor, elvileg. Close your Erre kell menni. Now. Vakard meg a segged, bazd meg. Na, bocsánat, de... On Go my to the command. monument, select it, and click on the room symbol in the action Follow bar. me. The moment you occupy or work the Here. monument, Now. things get serious. Normally, when enemies discover your newly established settlements, they will do all they can to destroy you as quickly as possible. On this map, however, you Ezt can nem take tud your sem, time. építettem. Hát is csökken a You can rúna now energia. summon human workers. Select the monument and click on the worker symbol in the action bar. Itt van az a mennyiség, amennyi The worker éppen will nem csinál appear in a couple semmit. of seconds. You may also click the symbol several times to order more I'm ready. workers. Produce at least 5 workers. You must kill the leader of the orcs. Bring the... What does the rune desire? I shall not fail. Csökken a rúna energiám. At your service. Egy problematika van. When you have selected the monument, I'm you will ready. see numbers indicating your population limitations below. The upper number indicates how many workers of this race Tehát you 20 lehet currently have, maximum, 10 lehet a and the maximum harcosból. number you are allowed to have. De azt meg nem tudok csinálni. At present, you can produce up to 20 workers. The maximum number of workers increases when you construct Oh my larger God. headquarters. On the upper right, you will now find a Yes. portrait for human workers. The number indicates how many human workers are currently not doing the job. On my You can command. select the free worker with a click on the portrait button. I shall not fail. Igen, Workers vágom a can collect dolgot. different resources depending on their race. Human workers can chop trees, collect stone, or mine Képesek ore. fát vágni, követ vagy ércet vágni. To the left of the monument, you will find a stone quarry, and to the right, an ore deposit. The next forest is located to the west. To have workers collect a resource, select one or more workers and then click with the right mouse button directly on a tree, Vágjatok stone, fát or is. an ore deposit. Na Only most akkor ez workers itt may mi? figure in this Fakészlet. selection. Ez a vaskészlet. És On the ezt a top of the hármat. screen, you will see the amount of resources you already have acquired. On my command. You can Igen, use vágom a resources témát, to de még construct 100-szor buildings ugyanaz or basszus. summon combat units to a monument. Select workers and send them with the right mouse button to chop down trees, collect stone and mine ore until you have at least 50 units of each of these 3 basic Here I am. resources. No problem. Ez legalább meg lesz. Csinálunk, még látjátok, visszaregenerálódik. Here I am. Very well, off I go. Here I am. Here we go. Nem tudom, rohadtul hideg van ám, pedig elvileg most nincs olyan hideg. Ez a vicc. Állítólag 14 fok van, de valószínűleg befújja a szél. On my command. Szerintem. Ja, őket fátvágni, igen, minden ötven lesz, jó, mindjárt meg lesz. Elméletileg.
Ez miért nem csinál semmit? Jó, kőből már van bőven, úgyhogy... Very good. Érdekes, hogy ilyen monumentumhoz kell vinni, nem főhadiszállás, hanem... Monumentum. Na jó van, Select a akkor... worker and click on the building symbol in the action bar. A selection of buildings will appear. Így Click lehet on the lent. woodcutter hut and select a site in the game world near the forest to start construction by Miért jó clicking on the favágó left kunyhó mouse meg a button. bánya meg ezek? Hogyha így is, ezt nem értem. Miért jó ez, de... Vagy akkor oda lehet rakni a fák mellé, és akkor nem kell többet ide menni? The selected worker will now begin to erect the building. You can select additional workers and send them to the construction site with a right click. Should you want construction Na, of the most best összegyorsítottuk egy kicsit. Now select some other workers and build a quarry near the stone resources and a mine near the iron. At your service. Building completed. Ez kész. Kőfejtő. Most mi a szarra? Ready to go. Understood. Nem tudom oda rakni, basszus. Hát akkor I'm on ide. it. Shall not fail. Master of the rune. Here I am. Your orders to work. Az mire jó? További kőhő. Most mi? Building completed. Ezt nem értem, hogy mi ez, hogy be lehet rakni munkásokat? Kirakások mellett, hogy van ez az ércelő helyek. Ready to go. At your service. Off to work. Here I am. On my way. In each of these resource buildings, up to 5 workers can advance to the status of so-called craftsmen. Érted, gyakorlatilag a munkásoknak a fejlesztett változatai. Simple work. Egyszerűen gyorsan dolgoznak, máshogy öltöznek. Ez érdemes When you ezeket select a finished megcsinálni. building, then you can see how many craftsmen are already assigned to this building in the selection window. When you click an empty symbol, and there is another free worker available, he will be assigned to the Csinálunk building. még. When you click an occupied Akkor symbol, 5 van, tehát akkor 15 kell. those workers that construct a building automatically take over the free jobs in the building insofar as they are available. Most akkor ide be tudok rakni When you egyet, send a worker kettő. to a building with the right mouse button, you can fill free jobs. Workers who, for example, chop down trees, will automatically look for free jobs in woodcutter houses and start doing them in a short time. Így. Wait until all 3 buildings are finished. Should construction work fail to continue on a building, this means you have mistakenly removed all the workers from the construction site. Now your resources should increase much faster. Keep an eye on the individual stocks and, if necessary, assign your workers to other jobs. In order to recruit a larger army, you will need food. Humans are very flexible and are able to catch fish, hunt or breed animals, and grow grain. Understood. Akkor ezt In kell the oda. area surrounding your base, you will find a number of animals. That way. Build a hunting lodge to gather food. Additionally, Vadászlak. construct a small headquarters so that you will have up to 30 workers at your disposal. Ready to go. Here I am. Very well, off I go. I'm on it. Jól van. Building complete, Master of the rune. Ez miért jó? I'm on it.
El is be lehet rakni nézzét, aha. Understood. Ez mi a szar? Mi történt? No problem. Unlike a man, Mi a fene van? At your service. Breaks over. Time for work. Ezt a támadásnak jelezte szimplannak. Your orders? Boci megtámadása. Yes. No problem. Ready to go. Your orders? All right then. Here I am. Vadászlak, kísérleti szállás. I'm on it. Na, kezdünk lenni. Ready to go. here, follow me. Here we go. Building completed. You can send up to 5 workers to the hunting lodge to collect food faster. The amount of the food you have stored determines the maximum size of your Ezzel party. lehet, de az ezt 100-ba kerül. The flags on the buildings show you whom the buildings belong to and if workers are currently active. If you look carefully, you will see that the lake behind the human monument is full of fish. There are also some berry bushes on the bank, but these serve exclusively as food for animals. Elfek tudnak halászni, meg bogyózni. Now you should do something to defend your settlement. Build 2 towers in the area around the stone slabs, as enemies might come from this direction. At your service. Understood. Sziklák mellé. Off to work. Master of the rune. Master of the rune. No problem. I'm on it. Your orders? Here I am. Very well. I'm on it. Csináljunk tornyot. Nem sem csinálnak semmit. Ezt fölfejlesszük. És akkor utána már 200 kell. Szuper. Ez 15-re növeli a izét. A harcost 20-ra. Your orders? Off to work. Here I am. As good as done. On my way. Abba hagyták a munkát, bakker. Master of the rune. Ez pedig mi napszakot jelezni, mi? Gondolom. Ez biztosan az elfeknek lesz. Ez nem tudom kiknek. Ez is valószínűleg elfeknek. Building completed. Ready to go. I'm on it. Ready to go. Understood. At your service. Building completed. Master of the rune. On my way. De melyik sziklánk melletti? Ja, basszus, rossz helyre építettem. Azt a rohadt. De mindegy. Ez is jól fog jönni. Let's get cracking then. Some goblins are attacking your settlement. You will soon hear an alarm signal and see a red symbol on the overview map indicating the site of the attack. Defend your town with your axes. Nem csináltam még izé katonákat se, basszus.
nem látom az életerejüket. Legalább látnom kéne. It's an ambush. What the order? Follow me. Excellent. The attack has been thwarted. By the way, Here. whenever you hear an alarm signal, you can use the space bar to immediately switch to the site of the action. As good as done. Aha. If your towers are damaged, you can have them repaired. I'm on it. Select one or more workers for the job and click with the right mouse button on the damaged structure. Na hülyén van viszont valahogy az You építésed, can alig not van only hely. summon workers at a human monument, but also human warriors and mages. Yes, forward. Single warriors summoned at the human monument will not be as strong as your avatar or your hero. With sufficient resources, however, you can produce whole armies. No problem. Here I am. Now it is time to build an army. Firstly, you will need to construct a forge. Vagy, helyt kiírunk szépen. On my command. Let's go. Ez kész. Here we go. No Csináltok egy problem. olvasztó tégelyt. Nem tudom, amire kell, de csináltok szépen egyet. Break's over. Time for work. I'm ready. Let's go. We shall not fail. To adventure. Yes. No Mit problem. csinál? Megsérült a lába, vagy Here we mi? go. Így. Sántít. Building completed. Weapons and armor for battle units will be manufactured in this forge. If you have several forges, you can reduce units faster. Aha. Hát akkor Battle nem tudok units szólni. are also summoned to human monuments. If you would like to establish a rally point for new units, Rakjuk ide. Aha. select the human monument and Yeah, click with the they- right they- mouse button on the desired destination. The appearance of a little flag indicates that the summoned combat units will assemble at this Ready to point. go. All right then. Break's over. Time for work. Select the human monument and summon at least 3 recruits and 3 scouts. If you are unable to do Megcsinálom, this, amelyik csak lehet. you will find text marking the Ez region nincs out, használva. which specifies the region why. Ja. Ready to go. A missing or Ez mire kell unoccupied olvasható, unit nem? or insufficient resource. No problem. Összeraktam. Mária voltál. Nem tudom, mire kell. Ide rakunk egyet. Off to work. Sir. Yes, Mi sir. nem tudok többet csinálni? Nincs használva. Ja. Ebbe is be kell rakni egy munkást. Master of the rune. Building completed. Ready for action. És azt nem hittem, hogy jelzi azt, hogy 7 harcoson van, miközben látok 3-an. Érdekes. Jaj, lehet, hogy azzal együtt. Aha. Úgy lehet. Ezt szépen ki fogjuk maxolni. Understood. We shall not fail. Ready for action. Right away, sir. Eyes open. The Swords orcs have ready their to own the area. scouts always on the lookouts for enemies. If one of these scouts discovers your settlement or your On my warriors, command. he will return to his headquarters and sound the No alarm. problem. A scout is about to discover your settlement, which is shown by a yellow symbol appearing on the overview map. Destroy the opponents before they can get away. We shall not adventure. Hát a tornyok megoldották. Ready for action. You may not Right be away, sir. attacked now. The enemy headquarters will eventually notice the missing scout and start searching for him. You have, however, game time and can use it to quickly produce more scouts and recruits. We shall not Na várjunk csak, és mind a két fele el lehet menni. It Egyik is fele important for you to destroy the buildings in the enemy camp as quickly as possible, because new opponents are continuously being Elgondolom. recruited. All right.
Yes, sir. Understood. To produce a larger army, you will need larger quantities of food. Select your human one. Monitra rákattintottam, de... The little numbers in the selection window on the left indicate how many combat units you have, as well as the maximum number you can support. The current maximum is 10. Ready to go. Ennyire jó az. Inside the headquarters buildings, you can use food to increase the maximum size of your army. Select your small headquarters building. De azt megcsináltam, kell. Az élelmiszerraktal, ez mi a francra kell? Let's get cracking then. Awaiting your orders. Shall not fail. Forward. Nincs semmi, úgy látszik, menjünk erre. Ez is lehet rombolni. Nem baj, végülis ezek itt vannak, majd ezek is védenek. Ready to fight, sir. Yes. Now. Lezúzunk titeket. Kéremoláson. Here. Nem tudom ezt rádobni. Ó, ez mi ez? Ide kell mennünk, vagy mi? For the order. Fortify the defenses. Hogy csak lehet romboljunk le. Élelmiszerraktár szépen eltüntetjük. Ez mi? Szerintem fel tudok ilyet is kreálni. Here, for the order. Lenyom, oldalist, pálya. One more minute. I'm ready. Follow me. Follow me. Ez mi? Destiny awaits. Now. I'm ready. Let's go. De nem lehet tovább menni, de itt is van valami. Let's go. Hát ezt lezúztuk. Ez Uzius volt. Quickly now. Itt nincs felszállásnak. Megcsináltam. In the action bar below, you will now see a symbol for food. When you hold the mouse button above it, the costs for this increase will show up in the help window. When you click once on the symbol, increase the maximum number of combat units to at least 20 units by clicking the symbol twice. If the symbol is darkened, your hunters have not acquired sufficient food, and you will have to wait a while. With the small headquarters, you can support a maximum of 30 combat units. Medium-sized or large headquarters, which will become available later, afford additional possibilities to increase the maximum level. If you later decide to play with 2 allied races, then the maximum number of combat units for the entire army applies, with the races also sharing the food. De most elvileg innen nem jöhetnek már Produce akkor. additional scouts and recruits and destroy the orc camp in the east. Secure more resources and ensure you have sufficient food. Ezekkel itt védekezünk.
You cannot search corpses or chests when enemies are near. There is a chest in the orc camp. Stand close to it with one of your characters, and you will be able to open the chest by clicking with the right mouse button. Take possession of both plans. Talán csak azokat még nem tudom csinálni. You Sehol. have just found the construction plan De már for nem a new raktam building, be. and the unit plan for the human unit clerics. Open your inventory and go to the plans page. Here you have an overview of which building and unit plans you have for all 6 Ja, hogy races. ezek ilyen On the épülettervek. right-hand side in the The window, you épületterv, can ez select meg- the race. Select humans. Isten fénytemploma. Place the unit plan in a free space among the Right, units on the okay. lower line. Ready to go. You can now produce this unit at your human monument, provided you have the required Szorúan buildings megcsinálva, and basszus, és nem sufficient férnek el az resources. épületek, vak. Nem lehet úgy berakni. Place the building plan in an empty slot on the line of building icons. The first line may be full, so you might have to press the right arrow. Yes? Now your workers are able to construct Mondjuk the lehetne temple nagyobb of is a light. Close your védelem, de inventory. meg egy pár embert elveszek. Sword ready, sir. Yes, sir. All right. If you want to summon human units with Ready magic to fight powers, away, sir. you will need Ready to fight. On my Arya way. magic liquid. Awaiting your Near order. the orc Securing the camp, you will area. find Ready an for Arya action. spring. On my way. Ready for action. Securing the Several area. workers are not able to collect Arya. You will need a special building for that purpose. Ja, az Arya volt a... Put up an Arya shrine near the Arya spring and the Temple of Light in your main settlement. To select this building, you must click on the pointer on the right of the building selection. Very well, off I go. That way. Up to 5 workers can work in the Arya shrine and collect Arya. Eyes Az open. a Sword ready, kédeljünk. sir. The Temple of Light All serves right. to invoke units with magic powers, comparable to the forge for weapon production. Several temples allow you to invoke magic units more quickly. Pop. Additionally, you can buy upgrades at the Ah, Temple of Light. ezt is kell. Upgrades are possible on several buildings, and they generally improve your units as well Ugye as nem offering látok other ilyet, hogy benefits. többinél lenne ilyen, de... If you select the temple and have sufficient resources, you can click the clerical blessing symbol below. All the clerics you summon Nincs after kéne this will hozzá have a ez a shield and sizable mana reserves at their disposal. No problem. Beside the Arya spring, you will see lenya plants and moon silver. Both Aha. resources cannot be used by A lenya meg a holdezés az valószínűleg tündékkel kapcsolatos. Még azt gondoltam volna, hogy ez is. Produce at least 3 clerics. Should you be unable to produce the unit, the button will be darkened. In this case, move the mouse Akkor over azt the innen button and follow lerombolom, the basszus. instructions in the help window. In case you already have the maximum number of units, you can select units and destroy them by using the key K. At your service. Understood. That way. That way. Akkor ezeket ide hozzák be az Arya oltárba? Gondolom. Ja. Arya oltár. Yes, sir. Understood. All right. Hé, sir. ezek nem, Yes, sir. ezek nem basszus, ezek csak védik a Moving out. terepet. Ready to go. Csináljuk még egyet a maradékkal? Your orders? Csinálunk még. Nem tudok, hogy nincs kő, basszus. Jaj. Master of the no problem. Let's get cracking then. Vágó. Ez sincs tele. Ready to go. At your service.
Very well, off I go. As good as done. No, és akkor csináltok. Hát... Csináltok még egyet. Ready to go. Még az is szarra rohadt, messze van. Here I am. Yes, sir. All right. Moving out. Munkást még tudok csinálni. De igazából akkor 5 munkásonként kell számolni, mert ezekbe 5-öt lehet belerakni, és míg 2-2 csinálsz ideig ugye, akkor azért... Master of the rune? Yes. All right then. That way. Nem félve több. Ide csak egy kell a kovácsműhelybe, vadásztok ide is kell még. Ja. Akkor csináljunk még dögivel. Nem látom, azok ingyenesek. Ezek nem ingyenesek. De az emberi munkás az ingyenes. Úgyhogy... Jó, akkor megcsináljuk ezt a fejlesztést. Ez jó gyors volt. Még egyszer lehet? De az a fejlesztés már készen van. Nincs használva a fénytemploma. Nem volt használva. Ja, akkor van csak használva, hogyha világít. Itt hagyjuk egyelőre. Ez vasba kerül, meg árjával. Itt nincs még ember, hát most majd lesz. Jó. Ez kicsit azért nehéz volt így átlátni, basszus, ez mind ellenség, kicsit megsokasodtak. Azt a rohadt. Most nem tudom papot csinálni. Ja? Ó, de jó. Franc. Understood. Ennyibe ide. Ez nem tudom mire jó, mert nem magyarázták el. És akkor egységet nem tudok megölni. Hogy akkor hogy menjek itt tovább, basszus. Max ugye izéval tudok. Ezzel tudok variálni. Here I am. Yes, that way. Here we go. Yes, on my way. Na így már tudok. Az jó drága, basszus. Vasba kerül. At your service. Eyes open, sword ready, sir. At your service. Very well, off I go. Sir. Yes, sir. Understood. Ready to fight, sir. Moving out. Eyes open, sword ready, sir. The next thing we want to do is gear up iron production a little. Put up a smelting works as close as possible to your mine building. Nincsen közel. És ez miért jó? Megcsináltam, igenis. The mine craftsman will now deliver the mined ore to the smelting works, where it will be processed further. Dupla This annyiért. means you will now receive double quantity of resources per delivery. Igazán odaírhatnánk, és Civil nem kell workers can only tutorial. deliver their resources to headquarters and monuments.
All the craftsmen can deliver their iron ore to a smelting works, their wood to a sawmill, their stones to a stonemason's hut, or their food to a storehouse, which then doubles the amount of each delivery. Bűrészterek? Hát valami nem is tudom. Build a food storehouse. Azt is csináltam már. When the food storehouse is finished, you can use food to regenerate the life points and mana reserves in your summoned units. This is especially important if you summon several magic units. Right away, sir. Your avatar and your heroes, by the way, regenerate themselves without food. Jelen nélkül is regenerálódnak. Summoned at least 15 combat units. Hát én már kicsit többet előhoztam. I'm ready. Ready to fight, sir. Right away, sir. If you follow the path past the orphan farther to the east, you will arrive at an enemy lookout. Destiny awaits. As soon as it makes sight contact, it will alarm its headquarters. Advance with your avatar, the hero, and at least 15 combat units to the east. As soon as the lookout has discovered you, a yellow warning signal will appear on the overview map. Mi van? Most akkor erre menjek tovább? Jaj, basszus. Cserebere. Jó, akkor nem is baj, ezeket ide raktam. Ezt már megnéztem, nem? Igazából ezeket csak ide őrnek raktam, hogy legyen valami őr, mert nézzétek, hogy mennyien vannak, basszus. Piroslik az egész terep. Ja. Azért zölddel is. És nem tudom, hogy ezt már főszedtem, vagy sem, de úgy néz ki, hogy még lenne benne valami. Yeah, ja, ott szedtem fel az tekercseket, jó. I'm ready. Follow me. Kövünk. Előre. No hát, akkor egyelőre itt vagyunk. Jó, hát mondd el még 100-szor ugyanazt, amit már elég egyértelmű. Várj, most hogyan rossz felelentem, erre kell menni, nem? Itt vannak, hellosztok, szevasztok. Mindenki támad. Ez nem csinál közben semmit, csak néz. Mi történik itten? De levertük őket. És a fura a kamera nézet. Lehetne jobb is. Tök jó, itt föntről észrevesznek ugyebár. Ork felderítője. Ennyit rólad. Ujjaj, itt még azért vannak párom. Te... Erre nagy dögre. Hú, ez valami főnök. Plács. Meghalt? Jaj, jó, büdös francot csinálni ezt. Mit nyomtam? Mi? Jasszana. Ez víz akar lenni? Mi ez?
ilyen kategóriák lehet, hogy hasznos. Lehet, hogy hasznos lesz, de lehet, hogy csak eladjuk egy kereskedőnek. Valószínűleg akkor az eladás lesz. Főleg, hogy ezt a hőst nem visszük tovább. Meg a sztorit sem. Ezért gondolom. Várjunk, között nem valami, amit kidobtak. Nem tudom mi világít így annyira. Na, ezt levertük. Úgy tűnik. Ez mit tudom, úgy ez ijeszkodik. Leverve. Küldetés napló. Congratulations. If you now look in your quest book, you will see that you have now solved the 2 previously open steps. The leader of the orcs is carried out the group. Yes, sir. Loot the corpse and take the ruin if not already done so. Elvettem. Ez a két sárga, ez mi? Now go back to Joshua, the human monument, and talk to him. Jaj, ez kellett neki, aha. De itt még vannak egy pár. Awaiting your orders. On my way. Jó, és akkor ezek jönnek, ugye vár? Ezzel... Hol van a Joshua? Visszajönk ide. Már jönnek embereim, nem kevesen. Here I am. Yes? Jó van mindenki, szuper. Majd akkor oda mennek. Ő is egyelőre arrébb megy. Awaiting your orders. Ezek ide mennek. Ready to fight, sir. On my way. Ready to go. Nincs ez kézműves. Ready for action. All right. De gondolom kézművesekkel is lehet harcolni. We'll be done. Gondolom én. What does the rune desire? Right away. At your command. Right away. Vagyunk egy párom. Érdekes, hogy extra nem jön be basszus a save menü. Prologue. By Zarek's accursed eyes, the rune, you did it. Even if I can barely stand to look at a rune warrior, nobody else could have managed that feat. Master Rowan will be relieved. I'll just quickly gather my strength. You have received additional experience Hoppá, for szintet solving léptünk. quests, and your avatar has gained 1 level. És ezt hogy tudom? Every new level, your avatar will have more Életre life van points készítve, and ezen mana kívül reserves. kezdetséges képespontokat You will kapszol. also Szóval receive ezt is skill használhatsz. back Na igen, de hol? that can be used to further Elvileg improve itt új képesség. Open the inventory and go into the category character information. Fehér mágia talán. Miért nem tudom betolni? On the right of the window, select your avatar if it's not already activated. On the left of the window, you will see the skills of your avatar, and in the middle, its attributes. Oké, új képesség. Distribute the new attribute points. Ez for most mi example, volt? for Természetmágia, nem is azon To do voltam. this, click in the window on No, the small yes. arrows directly beside the numbers of the attributes. Képesség. Na, és akkor azon belül lehet The válogatni. individual attributes stand for the characteristics of a figure. If you pass over an attribute with a mouse pointer, the help window will explain the meaning of the individual numbers. Nem tudom, ezt hol tartozik, jól lehet tudni. Now distribute the new Bevék a skill tűzbe. points. Click on new skills and select light combat. Distribute the second point wherever you like by clicking on one of the small arrows beside the skill.
shall not fail. Forwards. Nem csak így be tudjuk állítani? In light combat, you have now received Azt an hiszem additional beállítja. combat skill. It's called Berserk. I'm ready. Let's go. You will find this melee combat skill in your spellbook. Transfer Berserk to your magic memory. Ezt honnan kaptam? Mire jó ez? Illúzió egység nagyon nagy sebzést okoz az fegyverrel. Ez jó. Close your inventory. Körülöttem lévő, nem csak saját magamra. Combat abilities and some magic spells are not cast at the target. Ez például varázslóra, magamra, mint látható. Na, szeretnénk tovább menni. Már megcsináltam, de még 100-szor. Shall not fail. When you trigger the Berserk ability, your avatar causes an enormous damage to the enemy for a short period of time. This can be very helpful in an emergency situation, although you cannot apply this attack again until after a few minutes. Now speak to Joshua again. Bakker. Még ma szeretnék harcolni. Akkor menjünk el így. Ennyire más így az egész. It's slowly getting to be time for me to head out. It was good to fight by your side again. Come along. I'll accompany you to the portal. Azt milyen kamera nézett ez, basszus. Ilyen átlóból. Oh, there you go. Zerba, have mercy. Will this never end? That will be interesting. Ó, rég, hogy mi ez? Rowan. Ennyi volt. Jégeső varázslattal. Do you have the rune? Tahira salvaged it from the ruins. Here it is. Tahira, I thank you. You have... Served you well? I can understand your fury. Believe me, it was worth it. This rune is the key to our future and past. But I don't want to bother you any longer. Live in peace, Tahira. We will not meet again. Farewell, Tahira. Mi ez a hang? Én nem tudok belemenni a portálba? Leave this map through the magic portal, or follow the path to the south, where further opponents are waiting along with some useful hints, which you don't necessarily need for the first maps. By clicking on the options in the top right, you can save the current áldások data jöhet. anytime. Még volt még könnyű. Go west of the portal to leave the map, or follow the path to the south to find more useful hints. Nem, most ha már összegyülekeztünk, támadunk. Ez elég egyértelmű. Yes. Na, mondom, támadunk. Quickly now. Whenever you
see a sculpture, you will receive some tips and hints from the Van nagyon spók. Pizza. Unlike a man, but arms men. Elfele is vannak. If you hold down the Alt key and give your own units go-to codes right first. Nem akarom, hogy járőzzenek össze-vissza. Felesleges. Azért többségben vagyunk egy picik. They will patrol these points one after the other, forwards and backwards, with no regard to their stopping. When scouting, your units will attack anyone. You can describe the exact Ezek gyógyítanak imaútra, nem is kell beállítanom. Ez jó. Erre mi van? Elmagyarázza a hülyeségeket, basszus. When you would like to rotate a building before placing Ez it, most mi a press and fene? hold the control key. Hol After jövök that, ki? use the delete and stop keys to rotate the building. Észrevettek. Tudtam merre megyek, kétfele is lehet menni. Hát a nagy területtartóvalástól nem jön van. Legyőzünk mindenkit. Itt az olyan a párom. Jelentányi szar. When you click on monument symbol with the right mouse button, then you focus on the monuments. Legyőzünk mindenkit. When you have selected several units, you can click on or unit. Már öcsém nem ugranak szinte. If you mark it further, Még ezért is át tudok lőni. then this command will only apply to the double selected units. This method is highly convenient if, for instance, you want to remove specific units from combat, or heal wounded units. Hol messze vannak ők vagyunk. Franc. Erre is végig el lehet menni. Ja, ide lehet visszamenni, nem? With me, men. Fortify the defense.
you can build some buildings from start. Others require you will find the some units require special before they can be summoned. Rossz van rajtam a sárga kör. Eddig vagy ez nagyon erősen. Some units need further special boots. You will find the appropriate ones in the respective area. Mivel jó az egyáltalán. Biztos. Lehetne. The lines must hold. Shall not fail. Quickly now. Now, Szóval ez is van még a bal oldal is. go. For the order. Rune warriors, stand by me. At arms, men. Rune warriors, stand by me. Never surrender. Hát mit csinál ez? The rune's orders? I'm ready. For our year. Enemy contact. It's an ambush. Now, attack. Enemy contact. Into battle we go. At your command. Right away. When you press the tab, the strongest enemy in the visible group is selected. A legerősebb ebben elérhet, a legerősebb elérhet. Switch through all the visible This way you can select enemy targets very quickly. For example, for the click and fight system. For the order. Now. Quickly now. Igen, ezek már kevésbé tudnak legyőzni. You can retroactively remove or change units that have been queued for summoning at Akkor a moment. visszamegyünk ide. Ide hogy kell bemenni? To do this, select the monument and click on the unit currently under production in the selection window, or on units in the waiting line to remove them. Erre is el tudok menni. Most akkor merre mennek? És ebből is tudok mondjuk, ha akarok. Some rare weapons have magic effects. These effects cannot be specifically cast. They unleash their power in combat at random time intervals. A number of different effects are possible. For example, there are weapons with an additional fire effect, or others which take life points away from the enemy and add them to the owner. Sir. Yes, sir. Most van igazán írtam. Jártak meg Eyes kiértek. open, sword ready, sir. Understood. Here I am.
Mi? Tételpró egy. Ezt is Eyes open, sword ready, sir. All right, Aj, nem. De. all right. Most hol vannak? Na? Itt vannak. Erre tudunk elmenni. Tehát On my way, menjetek el. sir. Yes, understood. I'm ready. Follow me. Ready to fight, moving sir. Out. Ready to fight, sir. Right away, sir. Az ugyancok jöttek, ennyi az egész. To adventure. At arms, men. Szeretnek így előni. Let's go. Into battle we go. Ma Isten. Nem állítottam be senkit. Destiny, quickly now. Now. Let's go. For our near. Engage the enemy. Destiny. Into battle we go. Never give up. Forward. Now. Into battle we go. Follow me. For our near. Never surrender. For freedom. Hogyan van ez? Hol van? I'm ready. Engaging the enemy. Heavy order. Let's go. To adventure. Forwards. They're attacking. The resources in SpellForce recharge. Destiny awaits. Let's go. To adventure. Te megrontott szferál. Forwards. Engaging the enemy.
Itt van. Quickly now. Sátor. Let's go. Let's go. To adventure. Szétszélettünk, hogy ilyen fene. Yes, forward. Idegyen együtt vagyunk, de fő karaktereket nem igazán láttam. Megint front van, olyan felők vannak, hogy sötét van. Konkrétan. Nem lehet félmelni, föl lehet. I'm ready. És hogy tudok elmenni? Így erre? Nem. Erre? Forwards. Aha. Now. Hát megint ezt nem fogják leverni. Abban biztos vagyok. Follow me. Jó, ilyen kacskaringósot csinálták, basszus. Elhalom, basszus. I'm ready. Még első szó. Shall not fail. Freedom. Never give up. What does the rune desire? On my way. Very well. Hút. Így néz ki. Ennyi volt. To provide a better overview, the view direction is automatically oriented in isometric perspective toward the north. I'm ready. Let's go. Ja, akkor mehetünk You vissza. can use the delete and N keys to rotate the view. You can also do this by holding down both mouse buttons and moving the mouse to the left or right. The view automatically returns to the starting position when you release the keys or the mouse buttons. This function can also be deactivated in the options. You can use the home key to return the view to the north. Jó, de akkor nekem kész a pálya. Portál bevezető végére. Jó hosszú bevezető volt ez a sok magyarázása. Javol? Igen. Welcome back, my friend. I know your memory is pale. 8 years is a long time. Ez vagyok, Many akit things have választottam. happened. The war is over, but its consequences were terrible. The convocation has shattered the countenance of our world. Since then, I've tried to retain whatever is left over from this world. But now I have a feeling of time closing in. The circle is closing, and these lands need a protector. May the power of the ruin reawaken with you. But this time, you should not be the slave of someone else's will. This rune is the scourge on which your soul was forged. Wear it now yourself, and be the master of your own decisions.
I'm free. Master Rowan, the Order sent me with an important message. Something's happening at the Wildland Pass. Creatures made of black steel. They are breaking into the Northlands. The Iron Ones have come. So, Mi it a has now franc? begun. Gólemek You vagy must mi? set out at once. Indeed. I will go see Darius. You, my friend, should gather your strength first and arm yourself. Follow the messenger to the town of Greyfell. When you get there, speak to my friend Sartarius. He will give you your instructions. He belongs to the Order of Dawn. Good luck. We'll meet again when I return, Rune Warrior. By the gods, he really called a Rune Warrior. I can hardly remember. How do I get to that city? Greyfell. Follow the path through the rocks. I'll go with you. But let's be careful. The mountain goblins are in an uproar. Azok gyengék. Mindjárt megnézzük ezt. Ezt nem tudom rájteni ezek szerint, az követ? Gondolom. Most összekötöttük, jó. Innen fogjuk akkor folytatni. Az első igazi pályával, addig búcsúzom mindenképp tőletek. Mielőbbi viszontlátásig. Nem tetszett az első része ennek a végigjátszásnak. Sziasztok!